Come on, come on, I'm right, I'm wrong. And when I'm wrong, I say, we always had the good and bad, and that will never change. This is the closest I've ever been, oh yeah. We give, we take, we mend, we break, and so the cycle goes. We're doing well, we've been through hell, and only heaven knows how far we get to. Thank God I met you though. And if you don't know, just put your hand on my heart. Put your hand on my heart. And I don't have to say it, yeah. And I don't have to fake it, yeah. Just put your hand on my heart. Put your hand on my heart. You know. Come on, come on, 'cause you're the one that I want for myself. Shell. Nothing comes close to, nothing supposed to, yeah. You have your doubts the same way I do. When you're absent in my love, that's the truth. Just put your hand on my heart. Put your hand on my heart.
Tine, dragi părinți, dragi invitați, v-ați prezentat în fața autorităților de stat pentru a vă uni pe viață prin căsătorie. Numai căsătoria oficiată în fața ofițerului de stare civilă este recunoscută de stat și se bucură de protecția legii. În statul nostru, căsătoria se încheie numai prin consimțământul liber al viitorilor soți, având în vedere afecțiunea sinceră și reciprocă, fără nicio consimțere. În spiritul acestui principiu, urmează să vă dați consimțământul la căsătorie, răspunzând la următoarea întrebare. Domnule Luat Calman, de bună voie și nesilit de nimeni, e în căsătorie pe domnișoara Medea și Timea Tunde? Da. Domnișoara Medea și Timea Tunde, de bună voie și nesilită de nimeni, e în căsătorie pe domnul Luat Calman? Da. Constat că au fost îndeplinite condițiile prevăzute de lege pentru încheierea căsătoriei, dragi tineri. Momentul acesta solemn, în care animați de cele mai alese sentimente, vă uniți pe viață prin căsătorie, să rămână adânc întipărită în conștiința dumneavoastră ca una din cele mai frumoase clipe ale vieții. Legământul făcut aici, în fața autorității de stat, să fie legea care să vă călăuzească viața în numele sacru al familiei pe care o temeați din dragoste și încredere reciprocă, în numele copiilor cu care vă veți însemina și înnobila viața. În urma consimțământului dumneavoastră, liber exprimat, vă declar căsătoriți și în numele primăriei municipiului Satu Mare și al meu personal, vă felicit, vă urez mult noroc și fericire pe noul drum pe care astăzi porniți împreună și totodată să trăiți în pace, fericire, alături de cei dragi dumneavoastră. Felicitări! Mm-hmm.
sunteți aici lângă mine și acrobatorii, vă rog frumos să poftească. A mi segítségünk és együttlétünk megszentelése jöjjön Istentől, aki Atya, Fiú, Szent Lélek, teljes szent háromság, egy örök, igaz Isten. Amen. Kedves ifjú testvéreim, kedves ünneplő gyülekezet, hallgassuk meg Isten szent igéjét, amely által szól hozzánk a mi Urunk. Ez örömteli boldog órában az ige írva található Jeremiás próféta könyve 32. fejezetében. És népemmé lesznek nékem, én pedig nékik Istenök leszek. És adok nékik egy szívet és egy utat,
hogy mindenkor engem féljenek, hogy jól legyen dolguk nékik és az ő fiaiknak ő utánom. És örökkévaló szövetséget kötök velük, hogy nem fordulok el tőlük és a velük való jó téteménytől, és az én félelmemet adom az ő szívükben, hogy el ne távozzanak tőlem. És örvendezek bennük, ha jót cselekedhetem velük, és biztosan beplantálhatom őket a földre, teljes szívvel és teljes lélekkel. Amen. Kedves ifjú testvéreim, öröm van a ti szívetekben, hiszen örömteli ez a pillanat. Itt vagytok Isten házában, hogy kérjétek és vigyétek magatokkal az ő áldását. És öröm van a szülők szívében, testvérek, barátok, rokonok, mindannyiunk szívében ott az öröm, mert mi tanúi lehetünk a ti boldog elindulásotoknak. Egymásra találtatok, egymásba szerettetek, és meghoztátok azt a döntést, hogy szeretnétek összekötni sorsotokat, és együtt járni a házas élet útján. Hát ezt az örömet viszitek most magatokban, hogy szívetek mélyén, és tudom, hogy viszitek mindazt a sok jó kívánságot, ami elhangzott a szülők, rokonok, barátok ajkáról, mert éreztétek, hogy őszinte igaz minden szó. A házas élet is egy szövetség, kötés, hiszen annyi minden felölti döntést kell, hogy hozzatok, sok mindenben meg kell egyezzetek, el kell tudni fogadni a társnak is a döntését, az elhatározását, és ez nem jelent mást, mint megállapodást, szövetségkötést. Csak hogy itt most, ebben a pillanatban ti nem csak egymással köttök szövetséget, hanem a mennyei atyával is, hiszen ő döntött és mellettetek döntött, amikor fiát, Jézus Krisztust adta oda. És akkor most várja, hogy ti is hozzátok meg ezt a döntést, hogy nem csak ketten akartok elindulni ezen az úton, a házas élet útján, hanem szeretnétek, hogyha az Úr is továbbra is veletek lenne, mint ahogy eddig is veletek volt, és megáldotta a szülőket, amíg rólatok gondot viseltek, amíg titeket neveltek, féltve őrizték élteteket, és ugye a szülői szívben ott volt az az óhaj, az a vágy, és én tudom, hogy nem csak egyszerű óhaj volt, hanem ima is, könyörgés is. Hadd jöjjön el az a pillanat, amikor az ő gyermekük megtalálja az igaz társát ebben a világban. És ime, ez a szülői óha is teljesül, mert nem csak, hogy egymásra találtatok, és egymásba szerettetek, hanem elhatároztátok, hogy ti a házasság drága kötelékében kívántok élni. Hát ezért mondja itt Isten népének, hogy én egy szívet és egy utat adok őnekik, hogy mindenkor engem féljenek. Egy út. Most számotokra ez a házas élet, házasságnak az útja. Egy szív. Egy szív egyszerre kell, hogy dobbanjon. Mi a ti óhajotok? Az, hogy boldog legyen a ti házas életetek. Ez a szülőknek is az óhaja. Szeretteitek is ez az óhaja, hogy tényleg boldog legyen a ti házas életetek. De hogy mit hoz a holnap, és milyenek lesznek gondjaitok és örömeitek, ugye ez titok számotokra, mindannyiunk számára. Egyet azonban biztosan tudhatunk, hogy mennyei édesatyánk is azt akarja, hogy boldogak legyetek, és ezért azt mondja, hogy én az én félelmemet adom az ő szívükbe, hogy engem tiszteljenek. Ez a félelem, ez az Isten félelem azt jelenti, hogy tisztelem az Urat, az Istent.
Azt mondja az Úr, hogy számomra az az öröm, ha jót tehetek az én népemmel. És a házas élet igen erről szól, erről az örömről, hogyha jót tehettek egymásért. Áldozatot tudtok vállalni azért, hogy a társ öröme, boldogsága kiteljesedjen. És közben ez az áldás visszaszáll az ajándékozóra, az áldozat vállalóra. Tehát így lesz boldog a ti házas éltetek, hogyha vállaljátok ezt a küldetést, hogyha kéritek, naponta kéritek Isten drága áldását, és hogyha valóban érzitek, hogy számotokra is az a fontos, hogy a társ kedvébe, családotok kedvébe tudjatok járni, hogy örömet tudjatok egymásnak szerezni. Amen. Most pedig, miután azzal a szent elhatározással jöttetek ide, hogy házastársi kötelességeitek teljesítésére esküvéssel is kötelezzétek el magatokat, kérem, fogjátok meg egymás jobb kezét, és akkor mondjátok utánam az esküt, úgyhogy előbb vőlegény testvérem fogja mondani az esküt az ő teljes nevével. Én, Nagy Kálmán. Esküszöm az élő Istenre. Esküszöm az élő Istenre. Aki Atya, Fiú, Szentlélek. Aki Atya, Fiú, Szentlélek. Teljes Szent Háromság. Teljes Szent Háromság. Egy örök igaz Isten. Egy örök igaz Isten. Hogy ezt a nőt. Hogy ezt a nőt. Akinek most. Akinek most. Isten színe előtt. Isten színe előtt. Kezét fogom. Kezét fogom. Szeretem. Szeretem. Szeretetből veszem el őt. Szeretetből veszem el őt. Isten törvénye szerint. Isten törvénye szerint. Feleség. Feleség. Hozzá hű leszek. Hozzá hű leszek. Vele megelégszem. Vele megelégszem. Vele szentül élek. Vele szentül élek. Vele tűrök. Vele tűrök. Vele szenvedek. Vele szenvedek. És őt. És őt. Sem egészségében. Sem egészségében. Sem betegségében. Sem betegségében. Sem boldog. Sem boldog. Sem boldogtalan állapotában. Sem boldogtalan állapotában. Holtomig vagy holtáig. Holtomig vagy holtáig. Hitetlenül el nem hagyom. Hitetlenül el nem hagyom. Hanem teljes életemben. Hanem teljes életemben. Hűséges gondviselője leszek. Hűséges gondviselője leszek. Isten engem úgy segíjen. Isten engem úgy segíjen. Mondja te is, keresztény nő, testvérem, Én, Megyesi Timea. Esküszöm az élő Istenre. Esküszöm az élő Istenre. Aki Atya, Fiú, Szentlélek. Aki Atya, Fiú, Szentlélek. Teljes Szent Háromság. Teljes Szent Háromság. Egy örök igaz Isten. Egy örök igaz Isten. Hogy ezt a férfiút. Hogy ezt a férfiút. Akinek most. Akinek most. Isten színe előtt. Isten színe előtt. Kezén vagyok. Kezén vagyok. Szeretem. Szeretem. Szeretetből megyek hozzá. Szeretetből megyek hozzá. Isten törvénye szerint. Isten törvénye szerint. Feleségül. Feleségül. Hozzá hű leszek. Hozzá hű leszek. Vele megelégszem. Vele megelégszem. Vele szentül élek. Vele szentül élek. Vele tűrök. Vele tűrök. Vele szenvedek. Vele szenvedek. És őt. És őt. Sem egészségében. Sem egészségében. Sem betegségében. Sem betegségében. Sem boldog. Sem boldog. Sem boldogtalan állapotában. Sem boldogtalan állapotában. Holtomig vagy holtáig. Holtomig vagy holtáig. Hitetlenül el nem hagyom. Hitetlenül el nem hagyom. Hanem teljes életemben. Hanem teljes életemben. Hűséges segítő társa leszek. Hűséges segítő társa leszek. Isten engem úgy segíjen. Isten engem úgy segíjen. Hallotta Isten, hallottuk mi is esküvésteket, szent esküvéstek alapján, református keresztjén, anyaszent egyházunk nevében én is megkötöttnek nyilvánítom a ti házassági frigyeteket, kérlek titeket, hogy tartsátok meg ezt az esküvést, hogy Isten áldása veletek maradjon, és hogy Isten félő, fethetetlen,
és követésre méltó házassági és családi éltetek által Isten szent nevére dicsőség, tirejátok pedig sok-sok áldást érjen, hát ezért imádkozzunk. Felséges Istenünk, mennyei édes jóatyánk, Jézus Krisztus által, hálát egy szívvel borulunk le előtted, jóatyánk, és megköszönjük ezt az örömteli pillanatot, amellyel megajándékoztad a mi ifjú testvéreinket. De köszönjük mindazt az áldást és szeretetet, amit ők megtapasztalhattak otthon a családi hajlékban, a szülőktől és szeretteiktől, hiszen a szülőim szereteten át te voltál az jó atyánk, aki vigyáztad életüket, és megáldottad őket, hogy egy boldog gyermekkort tudhassanak maguknak. És áldunk azért, mert úgy egyengedted lépteiket, hogy ők egymásra találtak, és úgy munkálkodtál szívünkben, hogy egymásba szerettek. És ők elhatározták, hogy összekötik sorsukat, és erre a döntésre most kérték és kérik a te áldásodat. Íme elhangzott az eskü kapcsán az, hogy mi mindent vállalnak egymásért. Hát segíts őket, jó atyán, hogy valóban a vőlegény, a férj legyen gondviselője az ő családjának, és a menyasszony, a feleség lehessen igazi segítő társa az ő társának, mert csak akkor lehet boldog egy ifjú párnak az élete, hogyha vállalják ezt a küldetést, hogy áldozatot tudnak és akarnak hozni egymásért, hogy a társ öröme kiteljesedjen, és mindaz a gond, ami esetleg a társ szívét nyomja, az hadd veszítsen erejéből és súlyából éppen azáltal, hogy van kivel megosztani ezt a terhet. Azt kérjük tőled, jó atyánk, hogy áld meg ifjú testvéreinket, légy velük örömeikben, gondjaikban, te adj nekik tanácsot, útmutatást, segítsd őket, hogy naponta megújult erővel vállalhassák a küldetést, hogy legyenek egymásnak valóban igaz társai. Hallgass meg könyörgésünket, kegyelmedért kérünk. Amen. Istennek néke az Úr áldjon meg, és őrizzen meg téged. Világosítsa meg az Úr az ő orcáját te rajtad, és könyörüljön rajtad. Fordítsa az Úr az ő orcáját te rejád, és adjon te néked békességet. Amen. Thank you.
sokot kérünk tőletek, a többiek tapsolnak, gyerünk le tapsolni! Like a low sitting fog at the break of day, let it fade, let it fade. Like a hold of a frost on a window pane, let it all melt away. I see it now so clearly where I couldn't see before. Finally now it was worth the wait. I hear my heartbeat, feel my wings take flight. Everything is golden underneath the sky, underneath the sky. I can jump, I can soar, and I'm not afraid. Let the wind hit my face. I can take on the clouds in a longer way. Take them on any day. I see it now so clearly where I can. Before finding out it was worth the wait. I hear my heartbeat, feel my wings as they fly. Először is nagyon-nagyon sok szeretettel köszöntünk minden kedves részvevőt és jelenlévőt. Köszönjük szépen a fiatal pár nevében, hogy megtisztelték őket jelenlétükkel. Szeretnék kívánni önöknek jó szórakozást, jó étvágyat a ma estéhez. Bízunk abban, hogy egy csodálatos éjszakát tudhatunk majd magunk mögött. És akkor megkérjük szépen, hogy egy tapssal fogadjuk a násznagyokat, a nagykomákat, kérjük szépen vonuljanak be a terembe. Gondolom, hogy mindenki nagyon-nagyon kíváncsian várja már a fiatal párt. Íme akkor fogadjuk egy nagy tapssal és sok szeretettel a mennyasszonyt és a vőlegényt. Hát akkor helyet lehet foglalni az asztalnál, kívánom mindenkinek ismételten jó étvágyat, és kedves fiatalok nektek pedig jó szórakozást a kedves nászvendégekkel együtt. Sok a világ, száncolt, őt legyen. Ezután a bárhol is káván ébredek, hát tudom miért vagy, s én miért leszek, mindig jó hozzád. Nagy az út, és hova még minden belefér, hát szaladjunk együtt a holnapért, vigyázzunk majd rád. És ezt most kell eldöntenem, te kell lesz, vagy a végtelen. Immáron, mint férfeleség, el tudjuk, hogy másokat fogják önöknek előadni, amelyet fogadjanak nagyon-nagyon sok szeretettel, hiszen nagyon sok szív szeretet van benne.
más, mint víz s apa, mond szívünkből ered már, sok hő a tav. Olykor a számhoz, mint hős kigó, hogy simog, problémák nem voltak csak megoldások. Hajt a csontot, törtünk és ügyünk, mondom, hogy igen, hogy történt, nem értem, nem történt semmi se. Szeretlek is, meg nem is tudod, így van ez. A szerelem engem mindig bolondrá tesz. Szeretlek is, meg nem is tudod, mi van ez. A szerelem engem mindig bolondrá tesz. Ma is ő, ma is ő, ma is ő szeretem. Egyedül, egyedül, hogy is mondjam meg, sírva.
számot tényleg, számba műnő. Áldott Istenünk, gondviselő jó atyánk, Te voltál nékünk hajlékunk nemzedékről nemzedékre. Áldunk Téged azért is, hogy ezen az estén együtt lehetünk örvendező szívvel, és együtt örvendezhetünk a mi fiú testvéreinkkel, akik a Te jó voltodból, a Te atyai szeretetedből elindulnak egy közös útra. Ahogy eddig megáldottad és megtartottad őket, úgy áld meg ezután is. Adj életükbe békességet, szeretetet, hűséget, hogy kéz a kézben úgy haladjanak tovább, hogy minden nap érezzék, ott vagy velük, a Te gondviselő szereteteddel átöleled őket. Köszönjük, hogy tápláltad lelkünket, és most gondoskodsz arról is, hogy tápláld a mi testünket. Köszönjük ezt a szép és örömteli estét. Köszönjük a mi vendéglátóink vendégszeretetét, és köszönjük azt, hogy most is hálát adhatunk néked. Tarts meg és őrizd meg bennünket, ahogy nemzeti imánkban kérjük, jókedvel, bőséggel. Jövel, Urunk, légy vendégünk, áld meg a mi eledelünk, áld meg a mi asztalunkat, ételünket, italunkat. Amen. Jó étvágyat, jó mulatást mindenkinek. I'm not afraid.
szüleját nyomban. A szerelemre vájsz, első jobban. A szerelemre vájsz, ne félj a csóktól. Most itt az alkalom, és merincs a jobból. Ezzel a szemeldől mindenik, hűtőszkép, ne nézd, hogy
67-es úton váratsz rám viderekre. Gyári éjszakán a nem jövő, esik az eső és mennyő. Csillagokkal a szélő, esik az eső és nem barátsz. Csillagok, csillagok, mondjátok el nekem, merre jár, hol lehet, most a kedvesem. A széles út, amíg jársz, a széles út, amíg járok, egyszer te is haza találsz, egyszer is haza találok. Nagy esők jönnek, és itt maradok örökre. A 67-es út mellett, az áramparton ülve. Nyári éjszakán a nem jövök, esik az eső és mennydörök. A csillagokkal szédülök, esik az eső és nem találsz rám. Csillagok, csillagok, mondjátok el nekem, merre jár, hol lehet, most a kedvesem. Veszélyes út, amíg jársz, veszélyes út, amíg járok, egyszer te is haza találsz, egyszer is haza találok. Csillagok, most a kedvesem, veszélyes út, amíg jársz, veszélyes út, amíg járok, egyszer te is haza találsz, egyszer is haza találok. Nagy esők jönnek és elindulok, elmegyek innen messze, a 67-es úton. Váradsz rám viderekbe, nyári éjszakán, ha nem jövök, esik az eső és mennydörök. Csillagokkal, ha szédülök, esik az eső és nem találsz rám. Thank you.
Yeah.
Összefér a cigányoknál buliban, és buliban. És főleg, hogyha ott táncol egy cuki csaj, cuki csaj. És te maszkasd a lábad, szállátod a magmar, hogy nyerhessed. Hopp, hopp, biribiri, pop, bip, pop, bip, pop. Zsigyelcses fél az életed, így volt. Ha
Kendő, nem hallottam a sikolyt és a tapsot. Na ez az. Megyünk tovább. Ne hallgass rá! Egyszer vőlegény higgyétek el! Megkérjük szépen a felszolgálókat, a villanyból olcsanak le, mert szégyelős a vőlegényük. Hogy nem is annyira szégyelős. Egy sikolyt megtűzik a mennyasszony! Az új embertől kérjük vissza azt a combfixet, vissza kell húzni a mennyasszony lábára, mert a vőlegény szájjal kell elegyenem kézzel. Jól mondom? Így van a szokás? Tehát vissza kell húzni, akkor eltekintjük attól, hogy a vőlegényt nem köztessük. Na Kálmán, a te dolgot, hogy az asztalon kérdez, hogy az asztal mellett állsz, szájjal húzd le. És most ki szeretne cserélni a vőlegénnyel? Megvan! Megkér bennünket, hogy köszöntsük a születésnaposokat, hiszen nagyon-nagyon sokan ünneplik a születésnapjukat. A mai nap, vagy a tegnap, tegnap előtt, vagy fogják holnap-holnap után, és így csorolhatnánk. Ugye mennyasszony testvére, jól tudom, így hirtelen, ami megmaradt bennem, Medve Janikó, a vőlegény édesapja fogja november 7-én, és még sorolhatnánk.
Úgyhogy éljenek az ünnepeltek, Isten éltesse őket sokáig, boldog születésnapot kívánunk az ifjú pár nevében. Mire ne-am rugat frumos ca să spunem la mulți ani celor care și-au sărbătorit sau își vor sărbători ziua de naștere, mă rugăm să poftiți aici lângă ei. La mulți ani. Monica is születésnapot ünnepel. Na hát akkor minden ünnepeltet várunk ide ki, jó? És énekeljük együtt a születésnapos nótát. Ez a nap más, mint a többi, és te is jól tudod. Másként kell fel reggel a nap, és másként jár a hold. Kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napot. Boldog, boldog, boldog születésnapot. Kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napot. Az egyik ünnepel kapott egy tököt. Havasz után eljön a nyár és ősz az állé. Minden évben eljön a nap, amikor születünk. Köszöntünk rád ilyet, ha már így együtt vagyunk, és ajándékunk fogad el vidám kis dalunk. Annyit tudni kell, hogy október 28-a van ma. Segítsetek, vagy volt a tegnap? Na hát annyit kell tudni az október 28-áról, hogy 2 évvel ezelőtt, október 28-án ismerte meg egymást ez a két gyönyörű fiatal. Ugye 2 éves évforduló az ismerettségetek alkalmából. Tavaly október 28-án lett megkérve a kedves mennyasszony keze, tehát 1 éve mennyasszony, és október 28-án van a lakadalom, tehát ez már nagyjából 2 éves házassági évforduló volt, nem? És a mennyasszony szülei, jól mondom, házassági évfordulójukat ünneplik, Isten éltesse sokáig őket, és természetesen mindenkit, aki házassági évfordulót ünnepel, a következő dalt akkor fogadjátok sok szeretettel, Isten éltesse házassági évfordulósokat. Köszönet a boldog éveként, köszönet a sok-sok mindenit, és a jövő bármi álom mellettem maradtál. Köszönet a boldog éveként, köszönet a sok-sok mindenit, csak is veled élhettem, ezt jól tudom ma már. Köszönet a boldog éveként, köszönet a sok-sok mindenit, és azért, hogy bármi áron mellettem maradtál. Köszönet a boldog éveként, köszönet a sok-sok mindenit, csak is veled élhettem, ezt jól tudom ma már. Néha kedvem rossz volt, eltelt előzte, színes álmom képet festem télen én. Most volt az arcom, megélted ki magadnak, csemme készítettél ott forró teát. Ha elfogyott már a pénzem, te nem követelőztél, és elég volt neked egy szál virág. Köszönet a boldog éveként, köszönet a sok-sok mindenit, és azért, hogy bármi álom mellettem maradtál. Köszönet a boldog éveként, köszönet a sok-sok mindenit, csak is veled élhettem, ezt jól tudom ma már. Köszönet a boldog éveként, köszönet a sok-sok mindenit, és azért, hogy bármi álom mellettem maradtál. Köszönet a boldog éveként, köszönet a sok-sok mindenit, csak is veled élhettem, ezt jól tudom ma már.
És akkor folytatjuk egy kis cigány zenével, úgyhogy várjuk azokat, akik szeretik a cigány zenét. Istenem, ezt most már én velem, hoppá, felrúgtam az életemet, alajtéket.
nézem, nincs már nekem emberség. Jó Istenem, mi lesz most már imád? Elmondtam az életemet a nagy tényben, de az olyan sem az a lérében. Mert nincsen pénzem, nincs már nekem emberség. Jó Istenem, mi lesz most már imád? Elmondtam az életemet a nagy tényben, de az olyan sem az a lérében. Karosszáj, Dánit a király, hazán észek neked hozzád, azt így megölik, hogy te vagy a király. Karosszáj, te vagy itt a király, jönnek hozzád a sziklányok, hát már ez a te kis világod. Karosszáj, te vagy itt a király. Két olyan hölgy fogta meg a csokrot, aki nem jelentkezett, hogy el lenne jegyezve, úgyhogy valamikor a következő évben ünnepelni fogunk, és a hölgy, ő pedig el van. Ha holnap nem vár, hasonlóba áll, és a szerelem, ha beindul, nincs megállás. Ha holnap nem vár, elindul szerelem maradból, nincs kiszállás. Megy a gőzös, kanizsára, kanizsai állomásra. Előbb a masinista, ki a gőzös, igazítja. Előbb a masinista, ki a gőzös, igazítja. Tessék, kérem, szűkvícselni, mindenki! Tessék, kérem, szűkvíts, nagyon jó! Előül a masinista, ki a gőzös, igazítja! Előül a masinista,
tessék kérem legugolni, miből ki? Tessék kérem legugolni. Nagyon jó! Belőli Lila, masinista, ki a gőzös, még az étja. Belőli Lila, masinista, ki a gőzös, még az étja. S lehet válni, nem megy a gőzös, megy a gőzös, hátra felé. Vele megy a gőzös, megy a gőzös, hátrafelé. Előül ül a masinista. Na most előre! Ki a gőzös, még az írja. Előül ül a masinista. Hát ki a gőzös, még az írja. Hát hölgyeim és uraim, elérkeztünk egy olyan ének részhez, ami a kedvencem. És azt szoktuk mondani a vendégeknek, hogy amit a mennyasszony és a vőlegény megtesz, illik és kötelező minden kedves vonatozó vendégnek megtenni. Érthető? Aki nem teszi meg, büntetést fog kapni. Tehát amit a mennyasszony és a vőlegény mutat be, azt mindenkinek meg kell. Figyelj! Tessék kérem földre ülni. Mindenki? Tessék kérem földre ülni. Nem tessék kérem lefeküdni. Tessék kérem lefeküdni. Mi a mennyasszony és a vőlegény? Mindenki! Nagyon jó fektet egy társad, hölgyeim és uraim! Előül a masinista, de ki a gőzös, igazi? Na még egyszer! Előül a hogy? Masinista, ki a gőzös, igazi? Ja. Egy tapsot kérünk szépen a részvevőknek! Menya ito,